Vegyél egy palack vizet, adj hozzá 1/4 teáskanál kelta sót, és tedd az üveget az éjjeli szekrényedre. Másnap, közvetlenül ébredés után rázd fel, majd igyál belőle. De miért is jó így indítani a reggeledet? Egyáltalán mi értelme a sósvíz fogyasztásának? Most a kelta-tengeri sósvíz fogyasztásának 12 elképesztő hatását fogjuk bemutatni, amelyek téged is meg fognak győzni rendszeres használatával kapcsolatban. Kezdjük is! Első. Növeli az energiaszintet. Amikor egész éjjel aludtál, hajlamos vagy dehidratálódni, ami fáradtságérzést okoz reggel. A kelta-tengeri só nátrium-kloridja segít a víz gyors felszívódásában, így hidratálva téged és biztosítva számodra a nap indításához szükséges energiát. A benne megtalálható nyomelemek serkentik az idegjeleket az agyad és az izmaid között, aminek hatására nagyon könnyedén ki fogsz tudni pattanni az ágyból. Második. Csökkenti a stresszt. A kelta-tengeri sóban lévő ásványi anyagok segítenek a szervezetnek fenntartani a normális vérnyomást reggel, csökkentve az adrenalin és kortizol stresszhormonok iránti szükségletet. Az elmondottaknak köszönhetően nyugodtabb, összeszedettebb és koncentráltabb állapotban kezdheted a napodat. Harmadik. Méregteleníti a testet. A kelta-tengeri só egy finomítatlan, természetes tengeri só, amelyet Franciaországban gyűjtenek be. Amikor vízben használod, megfelelő hidratáltságot biztosít, így segítve a vesék, máj és emésztőrendszer méregtelenítését, hogy eltávolítsa a szervezetből az olyan káros anyagokat, mint az alkohol, anyagcseremaradványok vagy a környezeti szennyeződések. Negyedik. Támogatja az izmok egészségét. A kelta-tengeri só nátriumja egy fontos elektrolit, amely segít vizet szállítani az izomsejtekbe, együtt kalciummal, káliummal és magnéziummal. Ez a folyamat gyorsan hidratálja az izmokat, még akkor is, ha nem a legoptimálisabb testhelyzetben aludtál az éjszaka folyamán. Sőt, rengeteg ember használ kelta-tengeri sót a görcsök, remegések enyhítésére, vagy a jobb energia és regenerálódás érdekében edzés után. Ötödik. Segíti a bőr egészségét. A kelta-tengeri sós víz olyan nyomelemeket is tartalmaz, mint például a cink vagy a jód, amelyek segítenek szabályozni a bőr gyulladását, támogatva a zsírtermelést és a bőrsejtek megújulását. Ezek az ásványi anyagok segítenek tisztán tartani a bőrt és megelőzni a pattanásokat vagy a mitesszereket. Hatodik. Javítja az agyi folyamatokat. Tudtad, hogy az agy mintegy 75%-a vízből áll? Pontosan ezért még enyhe dehidratáció is összezsugoríthatja az agyszöveteket, és lassíthatja az idegjeleket, ami akár fejfájásokat is okozhat. A kelta-tengeri só elektrolitjai segítik a víz gyorsabb áramlását az agy területeire, így csökkentve a fejfájás vagy a migrén kialakulásának az esélyeit. Hetedik. Támogatja az egészséges étrendet. Amikor fogyókúrázol vagy diétázol, sok vizet és elektrolitot veszítesz a vizelettel. Diéta során mindenképpen javasolt 1 vagy 2 alkalommal 1/4 teáskanál kelta-tengeri sót vízzel összekeverve elfogyasztani, hogy teljesen újra hidratáld a szervezeted és fenntartsd a magas energiaszintet. 8. Javítja az emésztést. A kelta-tengeri só nátriumja hozzájárul a megfelelő mennyiségű gyomorsav termeléséhez, így támogatva az ételek hatékony lebontását, a tápanyagok felszívódását és a puffadás megelőzését. A nyomelemek, például cink és magnézium, az emésztő enzimek kofaktorai, amelyek segítenek lebontani a különböző elfogyasztott élelmiszereket. 9. Erősíti a szívünket. Ellentétben a finomított asztali sóval, a kelta-tengeri só több ásványi anyagot tartalmaz, amelyek segítenek fenntartani a normális szívritmust. Azok, akik nagyon alacsony nátriumtartalmú étrendet követnek, gyakran tapasztalnak szívritmus zavarokat vagy olyan érzést, mintha kihagyna a szívük egy dobbanást. Szerencsére egy kis kelta-tengeri só fogyasztása a reggeli órákban szinte azonnal segíthet stabilizálni a szívverést. 10. Szabályozza a testhőmérsékletet. Amikor a tested túl meleg lesz, a bőrödön keresztül hűtöd magad. Ilyenkor a szervezetünk vért küld a bőrünk irányába, ami végső soron izzadáshoz vezet.
A kelta-tengeri só nátriumja segít fenntartani ezt a hűtési rendszert, míg a nyomelemek, például a jód, támogatják a pajzsmirigy működését, amely szintén kulcsfontosságú szerepet tölt be a testhőmérséklet irányításában. 11. Megelőzi a fertőzéseket. A kelta-tengeri sós vízzel történő öblögetés hozzájárulhat a szádban előforduló káros szájüregi baktériumok eltávolításához, amelyek különösen az éjszaka folyamán aktívak. A keltasóban megtalálható kloridok a fehérvörös vérsejtek számára hatékonyan hasznosítható annak érdekében, hogy megfelelő immunválaszt tudjanak adni a különböző behatolókkal szemben. Kutatások bebizonyították, hogy a kelta-tengeri sós vízzel történő öblögetés akár olyan szájhigiéniai problémáknál is segítségünkre lehet, mint az ínygyulladás. 12. Gyorsítja a sérülések gyógyulását. A szervezetben a nátrium és klorid szükséges a sérülések és fekélyek gyógyításához, beleértve az artériák és a szív- és érrendszer károsodott részeit is. Fontos azonban, hogy ne fogyasz túl sok sót, ha szív problémáid vannak, mivel a túlzott sóbevitel megemelheti a vérnyomást. A kiegyensúlyozottság itt is kulcsfontosságú, mint az élet többi területén. Mennyi sóra is van szükségünk valójában? A legtöbb egészségügyi szakértő szerint az ember naponta 3,8 és 5,8 g sót igényel, ami nagyjából egy teáskanálnyi mennyiség egész napra elosztva. Ezért javaslom, hogy reggel csak 1/4 teáskanál kelta-tengeri sót fogyasz. Azonban, ha sokat izzadsz a forró időben, edzés vagy fizikai munkavégzés közben, úgy a tested akár 1 liter izzadtságot is előállíthat, ami sóba átszámolva 1 grammot jelent. Az állóképességi sportolóknak és a forró éghajlaton élőknek naponta 2-3 teáskanál sóra lehet szükségük az elveszett mennyiségek pótlásához. Ne feledd, hogy a legtöbb étel már tartalmaz sót, ezért ezeket is számításba kell venni. De tényleg káros lehet a só az egészségünkre nézve? Az asztali só, amit a boltban veszel és amit a feldolgozott ételekben használnak, gyakran fehérített és adalékanyagokat tartalmaz. Szintetikus jódot is adnak hozzá, ami magas dózisban egészségügyi problémákat okozhat. A természetes nyomelemek keveréke már eltávolításra került, és a só kémiai szerkezete megváltozott, így szinte 99%-ban nátriumklorid. Emiatt az asztali só nem igazán mondható természetesnek, és több kutatás is azt találta, hogy nagyobb mennyiségben történő fogyasztása vérnyomás problémákat okozhat. A kelta-tengeri só ezzel szemben kézzel szedett és napsütötte, így megőrzi természetes egyensúlyát, és több mint 80 nyomelemet tartalmaz. Ezek az ásványi anyagok segítenek fenntartani a folyadék és hormonális egyensúlyt, és sok más kémiai folyamatot a szervezetünkben. Ne feledd a káliumot sem. Az emberi szervezetnek napi 4-5 g káliumra van szüksége, ami a nátriummal együtt segít a folyadék tárolásában, a sejtek belsejében és kívül. Érdemes növelni a káliumbevitelt zöldleveles zöldségek és az avokádó fogyasztásával. Milyen sófajtákat érdemes választani? A kelta-tengeri só esetében keress egy világos szürke, enyhén nedves változatot, amelyet a franciaországi Brittany régióban bányásztak. A szürke szín a természetes agyagrétegekből származik, ahol szárították, és ez bizonyítja, hogy megőrizte teljes ásványi összetételét. Kerüld a fényes fehér, túlságosan száraz, vagy a gyártási helyet nem feltüntető kelta-tengeri sókat, mivel azok hamisak lehetnek. Tárolási tipp. Tartsd a kelta-tengeri sót nem fémes anyagból készült edényben, szorosan záródó fedéllel, hőtől távol. Természetes nedvesség tartalma miatt kissé összecsomósodhat, ezért a legjobb egy üveg vagy kerámia edényben tárolni, hogy megőrizze maximális minőségét. És milyen vizet használj? Kerüld a csapvizet, amely kloridokat és fluoridokat tartalmaz. Mindig kizárólag jó minőségű palackozott ásványvizet válasz, amely alacsony nitrát tartalmú, így további ásványi anyagokat, például szilikátot biztosít. Ennyi az egész. Egy kis kelta-tengeri sós víz több módon is támogathatja az egészséged, többek között javíthatja az agyi funkciókat, erősítheti a szíved, vagy serkentheti az emésztőrendszered hatékonyságát is. Tartsd be a videóban elhangzott tippek mindegyikét, és hidd el, néhány nap múlva te is észlelni fogod pozitív hatásait. Te szoktál kelta-tengeri sót fogyasztani? Ha igen, milyen formában?
Válaszodat írd le kommentbe, és ne felejts el feliratkozni csatornánkra további hasznos tartalmakért. Köszönjük megtekintésed, jó egészséget kívánunk!